A te MacBookod is akkumulátorcserére szorul? Talán észrevetted, hogy már nem bírja ki a délelőttöt sem töltő nélkül. Esetleg váratlanul kikapcsol, pedig még 20-30%-ot mutat a kijelző. Súlyosabb esetben a rendszer figyelmeztet is a felső sávban, hogy ideje szervizelni az egységet. Ebben a videóban lépésről lépésre végigvezetlek a folyamaton, és megmutatom, hogyan tudod otthon, biztonságosan és saját kezűleg elvégezni a cserét egy MacBook Pro-ban. Ez itt a ShoWTech, és most megmutatom, hogyan csináld. Mielőtt bármit is kicsavaroznál, nézzük át, mire lesz szükséged. A legfontosabb a türelem és egy tiszta munkakörnyezet. Kelleni fog egy precíziós csavarhúzó készlet. A MacBookokhoz speciális Pentalobe és Torx fejek szükségesek. Szerezz be egy műanyag feszítő eszközt is, és természetesen az új, minőségi akkumulátort. Első lépésként győződj meg róla, hogy a gépet teljesen leállítottad. Ezután fordítsd meg a gépet és óvatosan távolítsd el az alsó borítás csavarjait. Egy nagyon fontos tanács. A csavarok hossza és mérete eltérhet, ezért érdemes őket pontosan abban a sorrendben félretenni, ahogy kijöttek a gépből. Így az összeszerelésnél nem érhet meglepetés. Miután kicsavaroztuk az összes rögzítőcsavart, óvatosan emeljük le a MacBook alsó fedelét. Itt érdemes egy műanyag feszítőt használni, hogy ne karcoljuk össze a fémházat. Amint levettük a borítást, rögtön láthatóvá válik a gép belső szerkezete. Az első és legfontosabb lépés, azonnal csatlakoztassuk le az akkumulátort az alaplapról. Ezzel minden feszültséget megszüntetünk, így biztonságban dolgozhatunk tovább. A következő lépés a rögzítő takarólemez eltávolítása. Ez a lemez védi a szalagkábelek csatlakozóit. Miután kicsavaroztuk, szabaddá válnak a kábelek, köztük a touchpad szalagkábele is. Itt legyetek nagyon óvatosak. A touchpad kábelénél először fel kell nyitni a pici műanyag reteszt, és csak ezután szabad finoman kihúzni a kábelt a foglalatból. Semmiképp ne feszítsétek meg, mert ezek a csatlakozók rendkívül sérülékenyek. Ne felejtsétek el kicsavarozni az akkumulátor vezérlő paneljénél lévő rögzítő csavart sem. Most jön a legnehezebb rész, az akkumulátor kiszedése. Általában ilyenkor érdemes izopropil alkoholt használni, ami feloldja a gyári ragasztót a cellák alatt. Én őszinte leszek veletek, nekem most éppen nem volt itthon alkoholom, így enélkül kellett megoldanom. Alkohol nélkül ez a rész jóval nehezebb és lassabb, de nem lehetetlen. Ha lassan, türelmesen és nagyon precízen dolgoztok, milliméterről milliméterre haladva, ki lehet emelni az akkumulátort a helyéről anélkül is, hogy bármit megsértenétek. Miután kikerültek a cellák, alaposan tisztítsátok meg a felületet a maradék ragasztótól, hogy az új aksi tökéletesen feküdjön majd fel. Mielőtt betennétek az új akkumulátort, távolítsátok el róla az alsó védőfóliát, hogy a ragasztófelület szabaddá váljon. Én a hangszórókat nem szereltem ki a helyükről a videóban. Ha kezdő vagy kényelmesebben szeretnél hozzáférni, el lehet távolítani a hangszórókat is, de ha ügyes vagy, akkor azok maradása mellett is be lehet játszani az új akkumulátort a helyére. Amint bent van az új egység, vegyétek le a felső védőfóliát is. Kezdjük el a visszaszerelést. Helyezzük vissza a szalagkábeleket, és dugjuk vissza a csatlakozókat.
touchpad kábelénél különösen figyeljetek. Miután a helyére csúsztattátok, óvatosan csukjátok vissza a kis reteszt, ami rögzíti. Ezután tegyétek vissza a kis fém takarólemezt a csatlakozók fölé, és csavarozzátok vissza az akkumulátor vezérlőjét is a helyére. Legutoljára maradhat az akkumulátor fő csatlakozója. Ezt is pattintsátok vissza az alaplapra. Mielőtt végleg lezárnánk a gépet, érdemes egy gyors tesztet végezni. Óvatosan nyissátok ki a gépet, hogy lássátok a kijelzőt. Nyomjátok meg a bekapcsoló gombot, ha mindent jól csináltatok és van töltés az új akkuban, a gépnek be kell kapcsolnia. Ha esetleg nem indulna el elsőre, ne essetek pánikba. Csatlakoztassátok a töltőt. Ilyenkor látnatok kell a kijelzőn, hogy a rendszer érzékeli a tápellátást, és elkezdi tölteni az új akkumulátort. Ha minden működik, szereljük vissza a gép alsó borítását. Figyeljetek nagyon, hogy minden csavar a saját helyére kerüljön vissza, mert a hosszuk és a méretük eltérő lehet. Végül a gép bekapcsolása után teszteljétek le a töltést. Dugjátok be és húzzátok ki a kábelt többször is, hogy lássátok, a rendszer stabilan jelzi az állapotváltozást. Kész is vagyunk. Végezetül ejtsünk szót egy nagyon fontos lépésről, amit sokan elfelejtenek. Ez az új akkumulátor kalibrálása. Ahhoz, hogy a rendszer pontosan lássa a töltöttségi szintet, érdemes az első használatkor teljesen 100%-ig feltölteni a gépet, majd hagyni a töltőn még legalább 2 órát. Ezután húzd ki a töltőt, és használd a MacBookot addig, amíg a gép magától ki nem kapcsol az alacsony feszültség miatt. És itt jön a trükk. Miután kikapcsolt a gép, ne dugd rá azonnal a töltőt. Hagyj pihenni legalább 5 vagy akár 7 órán keresztül, vagy egy egész éjszakán át. Ez az idő kell a vezérlőnek ahhoz, hogy biztosan megjegyezze, hol van a valódi 0%. Végül töltsd fel újra megszakítás nélkül 100%-ra. Ezzel a ciklussal segíted a vezérlőnek megtanulni az új cellák pontos kapacitását, így elkerülheted, hogy a gép váratlanul kikapcsoljon, miközben még töltöttséget mutat. Hogyan érdemes odafigyelni rá a továbbiakban? A lítium-ion akkumulátorok nem szeretik a szélsőségeket. A legjobb, ha próbálod 20 és 80% között tartani a töltöttséget a mindennapokban. Ami viszont a legnagyobb ellenség, az a hő. Ha intenzív munkát végzel, figyelj rá, hogy a gép megfelelően tudjon szellőzni. Ne használd a MacBookot puha felületen, például ágyban vagy párnán, mert ezek elzárják a szellőző nyílásokat, a túlzott hőség pedig gyorsítja az akkumulátor kémiai öregedését. Sokan kérdezik, hogy mi van akkor, hogyha valaki állandóan töltőn hagyja a gépét az irodában, vagy otthon az asztalán. Fontos tudni, hogy a lítium-ion akkumulátornak nem tesz jót, ha folyamatosan 100%-on tartjuk feszültség alatt, mert ez belső feszültséget és hőt generál, ami idővel tönkreteszi a cellákat. Hogyan tudsz ezen segíteni? Ha tudod, hogy órákig az asztalnál fogsz dolgozni, a legjobb módszer az, ha csak akkor dugod rá a töltőt, amikor a szint 80% alá esik, és amint eléri a teljes töltöttséget, egyszerűen húzd ki. Ha még ennél is jobban szeretnél vigyázni rá, próbáld meg a töltöttséget a 40 és 80% közötti tartományban tartani. Ezzel a módszerrel kerülöd el a leginkább a cellák kémiai öregedését. Ha azt látod, hogy a géped már feltöltődött, ne hagyd feleslegesen a hálózaton. Dolgozz akkumulátorról egy darabig, és csak akkor csatlakoztasd újra a tápkábelt, ha tényleg szüksége van rá. Ez a kis odafigyelés havonta több ciklust is megspórolhat neked hosszú távon. Ha betartod ezeket az apró trükköket, az új akkumulátorod sokáig hűtársad lesz. Ha tetszett ez a részletes szerelős videó, iratkozzatok fel a ShowYouTech-re, és találkozunk a következő részben.